Ismét egy nagyobb elektromos autós utazásra indulunk, Montenegróba fogunk menni, azon belül a Kotori öbölbe. Elektromos autóval tudom, hogy ez már nem feltétlenül az általános célpont, de pont azért gondoltam, hogy ezt érdemes lenne dokumentálni, mert sokszor felmerül itt akár ezen a csatornán is. Én is mentem az előző időszakban többször Nyugat-Európába, hogy hát persze Németországba, Olaszországba, Franciaországba aránylag könnyen eljut az ember, mert ki van építve a töltőhálózat. Ez egyébként nagyrészt igaz, romocsokak szerint az is egy elég nagy kompromisszum, biztos, hogy van benne ilyen láb is, de Nyugat-Európában tényleg azért azt gondolom, hogy pláne egy normális hatótávú elektromos autóval el lehet jutni óriási fejfájás nélkül. De akkor itt szokott az jönni, hogy hát miért nem mennek ezek az emberek, ezek a tartalomkészítők például Kelet-Európában messzebbre, vagy akár a Balkánra. Teljesen jogos felvetés. Ezt fogjuk most megmutatni, hogy a Balkán irányába hogyan lehet elektromos autóval egy egyébként nem nagyon magas értékű, nem új, nem hatalmas akkumulátoros, óriási hatótávú elektromos autóval menni. Egy használt, több mint 200 000 kilométert futott a használt piac aljáról érkező Tesla Model 3 lesz az utitás. Ez egy hátsókerekes, nagy akkumulátoros Tesla Model 3 250 kW-os töltéssel, ami jól hangzik, de nagyon sok töltő például nincsen azon az útvonalon, amit kinéztem, ahol ezt mondjuk ki is tudná használni az ember. Szóval azt gondolom, hogy itt ennyiben egy egészen jó általános képet tudunk mutatni arra, hogy nem a felfoghatatlan 20-30 millió forintos elektromos autó, nem a nyugat-európai teljesen kiépített, tökéletesnek tűnő útvonalon hogyan teljesít, úgyhogy hát ez lesz itt a következő néhány napnak a témája. Az utazás támogató partnere a Rejoy, akik használt felújított készülékek értékesítésével foglalkoznak. Telefonok, de laptopok, tabletek, okosórák is ott vannak a kínálatukban, és küldtek tesztelésre egy iPhone 16 Pro-t. Ez egy jelentősen újabb telefon, mint amit én használok. Papíron jelentősen jobb videós képességekkel. Innen adja is magát, hogy nagyrészt ez az epizód ezzel a telefonnal fog forogni. Ilyen utazások kapcsán a nagy full frame-es gépet annyira nem szeretem cipelni, elővenni, gimbalra tenni, és ilyesmi. A 16 Pro-nak azt hiszem egy egészen nagy újítása volt az 5-szörös tele zoom optika, ami hát mondjuk az én telefonomhoz képest biztos, hogy egy elég nagy ugrás, ezt már próbálgattam, úgyhogy ezt is meg fogjuk nézni. Illetve még egy gondolat erről eszembe jutott, hogy a Rejoynál nagyjából egy új hasonló telefonhoz képest 130-140 ezer forintot lehet spórolni. A különböző állapotú készülékeket lehet választani a Rejoynál, jó és újszerű között lehet választani, tehát ez nem egy teljesen exakt szám, de nagyjából egy új iPhone 16 Pro-hoz képest 130-140 ezer forintot tud spórolni az ember, ami szerintem egyáltalán nem elhanyagolható, és hát a balkáni utazás kapcsán egyébként is sokszor a költséghatékonyság szokott felmerülni. Innen jött a gondolat, hogy dokumentálnám azt, hogy mennyibe kerül néhány nap montenegrói utazás. Nem azért, mert egy utazásnál mindig ezt kell a fókuszba helyezni, de szerintem nem árt, hogyha akár tisztában van az ember a költségekkel. Én ezt mindig kedvelem összegezni, és hát azt számolgattam, hogy itt ketten, ahogy majd utazunk, néhány nap teljes utazás ebből a költségvetésből ki fog jönni, ami akár mondjuk nyáron például egy Balatonnál nem biztos, hogy teljesen egyértelmű lenne. Szállást már foglaltam, hihetetlen áron. Ez a 130-140 ezer forintos különbség, ez szerintem itt a Balkánon akár egy egészen jó részére ennek az utazásnak elég lesz majd. A Rejoynál pedig 67 lépésben bevizsgált készülékek között tudtok válogatni, 2 év garanciával értékesítik ezeket, és 30 napos ingyenes visszaküldési lehetőség is van. Minden info ott lesz majd a leírásban lévő linken keresztül. Hogyha pedig vásárolnátok, vagy eladnátok készüléket a Rejoynak, akkor itt a képernyőn látható Andris 4000 kóddal 4000 forint kedvezményt kaptok a vásárlás árából, vagy 4000 forinttal magasabb áron vásárolják meg tőletek a készüléketeket. Na de induljunk is, az autó hamarosan 100%-on az M6-oson fogunk menni, mondom majd a pontos útvonalat. 10 óra 20 perc már úton is, az M6-os autópályán, nem túl korán indultunk, de az M6-ost választottuk. Lehetne menni, hogy egy picit itt kizoomolok, Horvátországon keresztül is. Bár részben most is úgy fogunk menni, de itt a horvát tengerparton lehetne menni Montenegró irányába. Az a legegyszerűbb út olyan szempontból, hogy szinte végig autópálya és végig supercharger hálózat adott. Gyakorlatilag ott megvannak az ugrási lehetőségek a töltők között, és lehet őrült nagy kompromisszum nélkül menni, de két okból sem ezt az utat választjuk. Egyrészt
nem olyan izgalmas autópályán, a horvát autópályán elmenni. Ez azért nem egy akkora kihívás. Másrészt jóval drágább is, mert ott végig a horvát kapus autópályán el kell menni Montenegróig. Most nem néztem meg, hogy pontosan hány euró, de egy egészen jelentős tétel. Kilométerben is több, majdnem 200 kilométer különbség van, szóval nem olyan kevés, és mellé Bosznián keresztül, ahogy néztem, tök szép az út, sőt, nagyon szép, már ott van beírva a célpont, ahol majd bebérelni szeretnénk, úgyhogy inkább a lassabb, de izgalmasabb utat választjuk, bár egyébként időben emetleg nincs nagy különbség, majd meglátjuk, hogy a országutakon hogyan tudunk haladni. És nyilván a töltőhálózat sem annyira jó. Boszniában nincs Tesla Supercharger, sőt, hát rákeresve, mondjuk a PlugShare-en leszűrve, hogy minimum 100 kW-os töltőből hány van, hát nagyjából 10 darab alatt az egész országban elmedleg, amit azért én teljesen nem hiszek el. Ennél szerintem azért lehet több, de nagyon sokkal valószínűleg egyébként nem. Pécsen egyébként is még boltba beszeretnénk menni, úgyhogy ott valószínűleg a Superchargeren 80-90% környékéig fogunk tölteni. Az is már egy elég jó biztonsági háló, és akkor azzal én azt gondolom, hogy Bosznia, hát legalább közepéig, már ami az útvonalat illeti, el fogunk jutni. Boszniában mindenképpen tölteni kell majd egyet, és szerintem úgy megérkezünk Montenegróba. Ez nagyjából egy ilyen 800 kilométeres út lesz. Úgyhogy közben egyébként itt külön az autópályára nullázunk egyet, csak úgy, hogy látszódjon, hogy most itt az M6-oson tisztán autópályán utazva milyen a fogyasztás. Ugye új Michelin Pilot Sport 5 Energy gumik vannak az autón, ezt már korábban mutattam, ezt még nem próbáltam így autópályán, most elég jók a körülmények. Az M6-oson ugye forgalom nincs, tehát az átlagsebesség az nagyon-nagyon jó lesz, majd ezt is meg tudjuk nézni, de találkozunk Pécsen, Pécsett. Pontosan 1 órája vagyunk az autópályán, úton, kereken 131 km/h átlagsebességgel, sőt, ez a 132 is, ami jó, az M6-oson ugye ezt meg lehet csinálni, 18,5 kWh az átlagfogyasztás. Lehet látni, tehát 130-nál 18,5 kWh a fogyasztás, ez szerintem egészen kiváló. Nemrég a Highland-del mentünk szintén egy hosszú utat a frissített Model 3-mal, az egy összkerekes long range kivitel volt, és téli gumival volt szerelve, de ezt a fogyasztást ezt nem tudta. Ezt konkrétan nem tudta. Most egyébként 17-18 fok van, klímázni kell egy kicsit, de ez azért mindenképpen jó, tehát ez egy abszolút ideális helyzet, viszont mellé a fogyasztás is az. Az első terv alapján a pécsi Tesla Superchargeren terveztünk tölteni, mint utolsó ismert és biztosan működő töltő, de menet közben annyira jól álltunk hatótával, hogy látszott, hogy kényelmesen elérjük az utolsó horvát Tesla Superchargert ezen a szakaszon, közvetlenül a bosnyák határ mellett. Ezzel egy elég nagy, összesen közel 1 órás kitérőt ki tudtunk hagyni, és a tavaly októberben átadott M6-os utolsó szakaszon közvetlenül haladtunk Horvátországba. Itt érdemes figyelni, hogy például a Tesla gyári navigációja ezt a friss szakaszt, hát friss, 10 hónapja átadott szakaszt még mindig nem ismeri, így folyamatosan le akart vinni az autópályáról, természetesen ezt nem tettük meg, és Budapestről 1 óra 40 perc után már Horvátországban voltunk, 1 órával később pedig összesen 330 kilométert megtéve autópályán 4%-os töltöttséggel értünk a legutolsó biztosnak gondolt ponthoz. Slavonski Brod, megérkeztünk már itt is, ezek szerint az újabb típusú V4-es töltők vannak. 4%-kal értünk ide. Mutatom egyébként a kézfogást, emetek 6 másodpercnek kell lennie. Szerintem ez most még annyi sem volt. Húha, ez aggasztó. 64 kW. Charge 8 Limited by Charging Station. Biztos, hogy nem az autóval van gond? Ilyet még nem láttam.
Most át is álltam egyébként egy másik oszlopra, közben mert láttam, hogy az előzőnél is ugyanezzel a 64 kW-tal indult. Ennyit tud ez a töltő. 8 állásos Supercharger, és nincs tele, bőven nincs tele, és 64 kW. Ugye megnézem, hogy a többi autó is csak ennyivel tölte, de azt gondolom, hogy igen, hát ez problémás. Itt már csak 50 kW, 25%-nál. 50, mert hogy most érkezett még egy autó. Mindjárt megnézzük, hogy miénk. Az is 50. Hát ez konkrétan ennyit tud. És jött még egy Highland, és lement 50 kW-ra az egész hely. Ez kriminális. Ezt nem is értem, ilyet még nem láttam. Persze, az előfordul, hogy 8 autó tölt, megérkezik egy-egy autó, 250 kW-tal elindul, és akkor visszaveszi. De hát itt most 6 szlopnál is 50 kW, az borzasztó. Teljesen megértem, hogyha valaki erre azt mondja, hogy irtózatos szívás, mert ez az. Más kérdés, hogy azért szerencsére nem ez az általános, nagyjából 70-80 ezer kilométer elektromos autózás alatt nekem ez az első alkalom, hogy egy egész hely, egy egész töltőpont így meg legyen vágva, de ettől még ez kellemetlen, sőt, hát szerintem egy maximum 60%-ig fogunk most már tölteni, és megint tovább aztán Szarajevónál néztem ki most töltőt. Megérkeztünk Szarajevó mellé, ez egy Porsche Center és Audi szalon is, Volkswagen koncernes nagy szalon, és már megijedtem, munkaszüneti nap van ma egyébként, és megijedtem, hogy nem fogunk bejutni, de volt zárva minden, de szerencsére... Itt egy bácsi. Igen, egy nagyon rendes portás úr. De engedett is, ez egy 150 kW-os Moon töltő, ami egy Optitronic töltő egyébként. Sikerült is egyből indítani, nagyon szépen. Ott is van a 139 kW, ez egészen csodálatos a délelőtti 40-50 kW után, és nem is drága, azt hiszem átszámolva ilyen 150-155 forint egy kilowattóra, teljesen kulturált. Oké, nem egy 300-400 kW-os töltő, csak egy 150 kW-os. Itt ez most teljesen rendben van, már csak azért is, mert amúgy elképesztően kevés töltő van Szarajevó mellett is. Az EU-n kívül nincsen roaming a Teslán, tehát sincsen internet kapcsolata, a navigáció viszont offline is működik, és címet beírni, ez picit bonyolultabb, hogyha mindent ott megcsinálok egyébként, akkor ezt meg lehet tenni, de ki lehet a térképről választani. Azt hiszem, itt van, ahova megyünk. A távolság, ez nem nagy, 260 km, de erre 4 óra 20 percet mondom, egyébként nem lesz ennyi. Itt is működik a kalkuláció az érkezéskori százalékra, és ráadásul kifejezetten jól, tehát erre a célpontra, ahol most érkeztünk, már szintén nagyrészt navigáció, illetve internetkapcsolat nélkül hozott a navigáció, és 1%-on belül voltunk. Most is én bízni fogok ebben, már azt írja, hogy 1%-kal odaérünk, 55-60% között valahol majd lehúzom, és tudunk is tovább menni. Mutatom ezt a töltést, eddig nagyon szépen tartotta, 16 perc alatt értünk 4-ről 58%-ra, el tudja tolni egy picit a görbét, ugye 250 kW is meg lenne ennél az autónál, de akkor valószínűleg 58%-nál picit már alacsonyabb lenne a töltés, ettől még egyébként 16 perc alatt jóval több energia eljutna az autóba egy gyorsabb, nagyobb teljesítményű töltőn, ez nem kérdés, de ez így szerintem teljesen vállalható, és hát ennyi idő sem lett volna ott a horvát töltőn, sőt ennél jóval keveset, tehát a fele
ennyi idő alatt nagyjából ennyi energiát kaptunk volna, pont ennyire volt szükség, hogy ideérjünk, de most már mindegy, ott elvesztegettünk hát egy fél órát, de valószínűleg még annál egy picit többet is. Ez van. Jól néz ki, nagyon rendezett. Szarajevó. Még azt sem mondom, hogy külvárosa, de kifejezetten kultúrált. És most itt valami evési lehetőséget fogunk keresni. Mert még messze van a célpont. Alapvetően is jövünk most már egy ilyen 60 km óta különböző szerpentineken, de és kértünk ide egy nyitottabb részre, és ez fantasztikus. Nulla forgalom, nem is értem, mert elméletileg a határ felé ez az út vezet, de ennyire jól néz ki, és nincs forgalom. Tehát egy 50 perc alatt szerintem 3-4 autó jött nagyjából szemben, most fognak mindjárt motorosok, azt látom. Olyan, mint hogy átmenő forgalom, az nagyjából egyáltalán nem lenne, lehet, hogy nem találtuk meg a bucok, azt nem is motorosok, hanem ez valami 4x4-es túra. Ez mondjuk jó pofa lehet itt. Túrának tűnik. Amerikainak tűnik ez az egész. Igen, így Kanada. Kanadás. Vigyázz, tehenek és nagyon éles kanyarok. Ez nagyon-nagyon jó. Probléma van, mert egyrészt már ilyen nagyon fura helyeken mentünk. Google Maps és az autó beépített navigációja szerint mindkettő ugyanazt mondtam, hogy Google alapú a gyári navi, úgyhogy ez annyira nem meglepő. De jött szembe egyszer csak egy helyi úriember is mondta, hogy Montenegró fele zárva. Most a Waze az ezt az útvonalat javasolja, és az úriember is mutatta, hogy ez az út, ami Montenegróba vezet. Tehát eddig egészen kiválóak voltak az utak, még itt dicsértem is, hogy hát hibátlan minőségű utak. Most oké is, hogy mennyit kell itt megtenni, de most ez maradt, ez a földutas szakasz. Bízunk benne, hogy ez végül sikerülni fog, és Montenegróba eljutunk. Itt a bűnös, ez volt lezárva, és hát nem tudom, 20 kilométer után, úristen! Nem kommentálom ezt. Nagyjából egy órán keresztül földúton, értelmezhetetlen utakon, most belekóstoltunk az igazi balkáni ízvilágba. Na menjünk! Menjünk! Oh. 10,5 órára tervezett útból végül közel 13,5 órás lett. Ennek természetesen része volt a töltés. Vicces, mert ha nincsen a horvát lassúzás a biztosnak gondolt Superchargeren, akkor összesen nagyjából fél óra töltésre lett volna szükség, lehet, hogy még annyira sem, de hát nem így lett. 1,4 óra ment el a töltésre, a maradékot pedig a földutas kitérő és a véget nem érő szerpentinek vitték el. Ha erre úgy tekint az ember, hogy az utazás és az élmény része, nem csak a célba érkezés, akkor kiváló ez a szakasz. Boszniába átérve egy pillanatra sem unatkoztunk, ha viszont időre kell menni, akkor más a helyzet. Az alacsony sebességek miatt nagyon alacsony fogyasztás jött ki, az utolsó 300 kilométeren 13 kWh, az utolsó 150 kilométeren pedig a domborzat miatt megérkezve az öbölbe szürreális 8,4 kWh átlagfogyasztással autóztunk.
Ennek megfelelően a töltési költség is kedvező volt, 4200 forint volt a 100%-ra töltés otthon, és ehhez még érkezett a 2 nyilvános töltés, így összesen 16.200 forintra jött ki a teljes töltési költség, az útdíjak pedig a rövid horvát és nagyon minimális bosnyák autópályával 4000 forintot tettek ki, tehát majdnem kereken 20.000 forint lett a 800 km úti költsége. Szerintem ez nem rossz, ezért a kilátásért is, hangulatért, sőt, és hát ezért is jöttünk Montenegróba, ebbe a pici, mindössze 20 éve független országba, nagyjából 2 magyar megye mérete Montenegrót kiteszi, és hát a népessége sem hatalmas, 600 000 fő környékén van, de így is elképesztő természeti adottságokkal rendelkezik, gyönyörű tengerparttól kezdve 2500 méter magas hegyekig. Mi itt a néhány napban elsősorban a Kotori-öbölre fókuszáltunk, itt egy pici faluban, Rizánban szálltunk meg, és innen céloztuk a helyeket, elsőként a kötelező, kicsit klisé Kotor települését az ókori városrésszel, illetve a fölötte tornyosuló kiváló szerpentinnel. Vasárnapi piac van itt a településen, ahol a szállásunk van. Rizan településén kíváncsi vagyok, hogy a kínai bowling túl van-e bármi értelmezhető. Egyelőre nem nagyon úgy tűnik, de nézzünk körbe. Na jó, egyébként ezt visszavonom, mert leginkább élelmiszer van, ami tök jó. Helyi kis termelők. Rengeteg tradicionális kolbász és egyebek. Ez egyébként tök jó pofa, és élet van, használják az emberek. És itt nem turisták leginkább, én azt gondolom, mert még nem igazán turista szezon van. Helyi vásárlók és élet, szóval ez pörög. Tök jó. Mangalica. Jó, van azért tényleg a kínai ruhás és egyéb ilyen hamisítvány termék is nyilvánvalóan, de egyébként nagyrészt élelmiszer. Jól kinéző sajtokusok, zöldségek, gyümölcsök. Jó pofa. És ha már itt vagyunk, a szolgáltatások áráról egy kicsit, csoda alacsony szintre biztosan nem érdemes számítani, de azért érezhetően mondjuk a magyar turistás helyek alatt van, például ez a 2 adag csirkés tortilla körettel 15 euró volt, nagyjából 5500 forint 2 főnek, egy nagyobb adag csevapi átlagosan 10-12 euró, 3500-4000 forint környéke, 1500 méter magasan egy nagyon kellemes étteremben 2 főre teljes ebéd kávéval, tradicionális montenegrói húsgolyóval 30 euró, 11 000 forint volt, például a helyi pékségben 7-800 forintért 2 főre kényelmesen tudtunk reggelit venni. Szóval a nyugat-európai felkapott helyekhez képest bőven van különbség, de a filléres, sőt akár mondjuk az albán árszinttől is messze van, magasabb annál. A szolgáltatás minősége viszont picit figyelve előre, hogy hova ülünk be, mindenhol kiváló volt, ahol viszont biztos, hogy ezekhez képest is jelentőset lehet fogni tudatos előrefoglalással a szállás. 11-12 000 forintért foglaltam ezt 2 főnek, ez egyébként egy 4 fős szállás, tehát itt ki lehet nyitni ezt a kanapét, ott még 2 fő elméletileg elfér, és azt néztem, hogy ugyanennyit kérnek 4 fő elszállásolásáért is, tehát akár 3-4 000 forint per fő, per éjszaka áron lehet foglalni, legalábbis így az előszezonban. Azt szerintem nem egy magas ár, és teljesen kultúrált, persze semmi fancyre nem érdemes gondolni, van egy nagyon egyszerű konyha, tök tiszta, az egész nagyon kedves, a szállásadó hölgy. Rizán településén vagyunk, nyilván az alacsonyabb árnak ez az egyik oka, hogy ez itt nem egy frekventált hely, majd bevágok napközben, vágóképet napközbenről, tök jó amúgy a kilátás. Ez az épület, ez sajnos itt idén épült, ezt mondta a hölgy, ez egy picit a kilátáson ront, de ez még így is tök jó. Ezen az árszinten szerintem ez nagyon-nagyon korrekt. Még megmutatom hálószobát. Van egy tök egyszerű fürdőszoba. És ennyi. Nyilván nem egy nagy szám, persze. Picit balkán hangulat az megvan, de nem lepukkant. Nagyon tiszta. Én azt gondolom, hogy ennyi pénzért, hát mondjuk frekventáltabb turisztikai helyen Magyarországon. Nem tudom, hogy lehet-e még foglalni apartmant, mert ez persze egy apartman, nyilván nincsen benne reggeli, nincsen benne semmilyen plusz szolgáltatás, de
ennyi pénzért 2026-ban szerintem ez vállalható, és én azt gondolom, hogy itt lehet spórolni, mondjuk akár nyugat-európai, de még egy horvát népszerűbb turisztikai célponthoz képest is, ahogy emlékszem, azért Horvátországban sem feltétlenül ezek az árak. Nyilván nem hatalmas különbségek vannak, nem 3-szor ennyiért tud csak foglalni az ember azokban az országokban, de én azt gondolom, hogy ez egy alacsony ár, úgy, hogy egyébként a szolgáltatás minősége az tökéletes. Persze nem örültem magas, de egy apartmanról van szó, ez más általános szálláshelyeken sem hiszem, hogy jelentősen jobb lenne. Vékonyka. Ja. Buddy, boy, girl. Szia. It's okay. Jó, that's okay. Úristen, that's okay. Yes. Jó. Buddy. Megtaláltuk nagyjából az egyetlen, több mint 50 kW-os töltőt itt Kotor mellett, egy egyébként nagyon igényes kialakítás, itt megy fel a felvonul a hegy tetejére, ahol a szerpentin is van, majd ide is el fogunk menni. Már lehet, hogy ez már nem fog összejönni, mert egy hegyi felfutó van, de még hozzá olyan autókkal, hogy én ezt nem hiszem el először. Azt hittük, hogy nem fogunk bejutni, mert le van zárva a parkoló. Itt van a szervizpark, már csak néhány autó van, egy nagyon jó pofa 106-os például, de hát az autók mennyisége és minősége az egészen elképesztő. És itt közben valami beszállt E46, de annyi 106-os szakszó, és ezek a pici elsőkerekes, hát a klasszik ilyen hegyi felfutó autó. Most lesz hamarosan a rajt. Ez zseniális. Egyébként ez itt a töltő, egy tök jó Kempower töltő, 100 kW-os, nem olyan nagyon acélos, de szépen már tölt is az autó. Nagyon kultúrált parkoló. Ezek az igazi hegyi felfutós, pici szívó motoros autók. Mennyire jó! Mennyire jó! Hát a hegyi felfutó miatt részben le van zárva a szerpentin, az alja, a főutak. Az autonavigációja ajánlott itt egy alternatív megoldást. Megint sikerült belefutni egy igen szűk, igen rossz minőségű útszakaszba. A kilátás az már itt is parádés. Közben helyi motorosokkal találkoztunk, mondták, hogy így ki lehet kerülni a lezárásokat, csak kövessük őket, úgyhogy egy újabb balkáni kaland, nagyon rendesen megvárnak minket. És ott megy lent. Elég jól is jön a telefon. 5-szörös szumja. Mögöttem egy 5-es Golfnak. A keregését halljátok. Inkább. A szerpentin még sokkal magasabbra megy. Akkor itt következik az igazán látványos rész. Ez képekről olyasminek tűnik, mint a Stelvio. Szűk, és nagyon rövid idő alatt küzd le az ember óriási szintkülönbséget. Hasonló a korlát is, mint a Stelvión. Lendületesen autózni itt azt hiszem hajnalban mondjuk lehet, vagy este, de ilyenkor szembeforgalommal kiegészítve nem nagyon-nagyon ajánlott.
Az útminőség egyébként tök jó. Teljesen rendben van. A szélessége az nem kifejezetten optimális. Több szerpentinen is, ahogy már itt a Balkánon mentünk, azt tetszik, hogy teljesen vegyes, tehát itt fenyőfák vannak, mint hogyha az Alpokban lennénk, aztán hirtelen teljesen kopár, nagyon változatos. Egészen hibátlan. Az út gyönyörűen meg van építve, ez a szakasz egyébként fizetős is. 3 euró per fő, tehát ez nem vészes ez a nemzeti park része. Mondjuk ez, hogy fizetős, ez úgy derül ki, hogy az út szélén egyszer csak integet egy ember, hogy stop, mert hogy fizetni kell, de hogy egy sorompó meg semmi nem jelzi ezt. Először azt hittem, hogy ez csak valami scam, de nem. De ennek a minősége, és ahol fut, az parádés, tehát nagyon simán a világ egyik legszebb útja. Nagyon-nagyon simán. A Google Maps-en ezt a kiállót csak úgy jelölték, hogy Best View in Kotor, és hát azt hiszem azért ez indokolt is, tehát így keresztül lehet látni a hegyen. Az a tivati reptér. Kár, hogy nem gyakrabban szállnak fel gépek, nem is tudom, hogy ez a tivati reptér ez nem hatalmas, de ez jó pofa, nem lehet egy egyszerű megközelítés itt, de innen nagyon-nagyon messzire el lehet látni. Ez egészen elképesztő. Pont ezt a nézetet, azért ezt lehet látni fotókon, főleg, hogyha Montenegróról van szó, de hát most ahhoz képest, hogy ha ez Nyugat-Európában lenne, akkor szerintem egy kicsit felkapottabb lenne. Itt van egy hatalmas ilyen borzalom. Kiválóan teljesít a Pilot Sport 5 Energy, ugye ez a Pilot Sport 5-nek a Michelin teljesítményorientált gumijának az alacsonyabb gördülési ellenállású változata. Nagyon jó fogyasztással jöttünk, és itt ezen a szerpentinen megint zseniális. És továbbra is él a Michelinnél a nyári gumi ajánlatuk, hogyha 4 darab nyári vagy 4 évszakos gumit vásároltok, és ezt a Michelin oldalán regisztráljátok, akkor akár 30 000 forint értékű garantált ajándék jár, Bankosztik UMB üzemanyagkártya is. Minden info ott lesz a leírásban lévő linken keresztül. Nem csak a Pilot Sport 5 Energy-re vagy az új Primacy 5 Energy-re érvényes ez, hanem az összes nyári vagy 4 évszakos gumiukra. Innen még tovább lehet autózni a Nyegos mauzóleumhoz. Ez a modern montenegrói identitás egyik megteremtőjének, második Petar Petrović Nyegos püspök emlékhelye. A 70-es években építették, több mint 400 lépcső megmászása után érhető el, és fantasztikus a kilátás. Érdemes megnézni, hogyha erre jár az ember. Tessék? Nagyon jól néz ki. Ja, igen, Porsche-val. Az igazi big business, Maybach 57. Természetesen benne a növényzetben, bár azért ez szerintem használatban van. Az X5 az már lehet, hogy nem. De ez azért Balkán egy kicsit. Eljöttünk itt a parton Denovici településére, a Plakser szerint itt van egy töltő, és ez valóban így van. A kikötőnek egyébként egy ilyen nagyon szépen megcsinált részében
mélygarázsban vagyunk, 2 euró óránként a parkoló, és ingyenes a töltés emeletileg, de ez mindjárt kiderül, hogy elindul-e, hogy ott is van ráadásul, az még jobb. Nézzük, hogy valóban elindul-e. Kattant. És. Igen. Nézzük, hogy megvan a 16 amper. Igen. Tehát 11 kW-tal tölt, 750-800 forint. Azért a 10-11 kWh energia az nagyon jó. Az nagyon-nagyon olcsó. Itt leszünk szerintem környéken mondjuk 2 órát, azzal annyit biztos töltünk, hogy itt lokálisan tudjunk közlekedni, és a szálláson már megbeszéltem a nagyon kedves vendéglátó hölgyel, hogy van egy garázs, ahol van konnektor, szoktak ott elméletileg tölteni, és mondta, hogy majd megbeszélünk rá valami árat, úgyhogy majd ott tudjuk 100%-ra tölteni az induláshoz, de ez így tök jó, és teljesen kultúrált. Nem kellett alkalmazással vacakolni, úgyhogy megoldható végül is a töltés itt is. Ez a terület korábban egy jugoszláv katonai bázis volt, és még 15 éve is teljesen lepusztultan állt, aztán 2015 után elindult a fejlesztés, és a kikötő, a hozzátartozó szállodák, üzletek, villák egészen magas minőségben állnak, ez ismét bárhol lehetne a világban. Montenegró is hatalmas fejlődésen ment keresztül, más kérdés, hogy itt is, ha csak a településen belül 300 métert sétál az ember, már egészen más képet lát, és hát meglepődnék, ha mondjuk ezen a Porto Novi nevű magas minőségű helyen nagyon-nagyon sok montenegrói tulajdon lenne, itt inkább a környező országok, nem biztos, hogy legesleg bizalomgerjesztő vállalkozóit tudnám elképzelni, de ez nyilván csak egy feltételezés. A kétarcúság azért, mint a legtöbb balkáni országban megvan Montenegróban, de talán már kevesebb szélsőséggel a negatív irányba, és általánosságban egy nagyon-nagyon szép hely. Azt azért hozzá kell tenni, hogy ez főszezonon kívül igaz, május eleje tökéletesnek tűnik ide utazás szempontból, 20-23 fokkal már működő helyekkel, de nulla tömeggel, zsúfoltsággal, inkább még helyi emberekkel. Nyáron ez egészen más lehet, 40 fokban a képeken látható embertömeggel, engem a személyesen biztosan kevésbé vonz. Valószínűleg az eredeti bájából már sokat vesztett is Montenegró, a frekventált helyeken egy közelnyugati élményt kaphat az ember, ennek minden előnyével és hátrányával, de az biztos, hogy ide még vissza fogunk jönni, mert a hegyekben és a tengerparton is rengeteg helyet meg kell még nézni az öblön túl. Hazafelé az időre optimalizálva a horvát tengerparton mentünk, itt szépen lehetett haladni a superchargerek között, 50%-os töltöttségről indulva is 11 óra 35 perc alatt Budapestre értünk. Költségben ez persze több is lett, a töltés összesen 27 000 forintba került, ehhez hozzáadva az odaút és az öbölben töltött energiát az jön ki, hogy tisztán töltésre 49 000 forintot költöttünk 2200 km alatt. Ez nagyjából 2200 forintos 100 kilométerenkénti költséget jelent, ami átszámolva nagyságrendileg 3,5 literes belső égésű fogyasztás jelent. Szerintem ez nem rossz úgy, hogy visszafelé sietősebb volt a tempó, és helyben is azért másztunk hegyet nem egyszer. A teljes utazási költséghez még érkeznek az útdíjak, ez hazafelé 15 000 forint volt, így összesen kereken 20 000 forintot költöttünk autópályadíjakra, tehát a teljes utazási költség 69 000 forint volt, ehhez érkezik még a szállás 4 éjszakára, ez 48 000 forint volt, így 117 000 forint volt a fix költség része az utazásnak, ezen felül pedig már természetesen opcionális, hogy programokra, vendéglátásra mennyit költ az ember. Mi egy picit túlcsúsztunk a videó elején említett a Ricsolynál spórolható 130-140 000 forintos költségkereten, azt hiszem, hogy ha fogyaszt rendszeresen az ember, akkor egy 5 napos külföldi utazásnál ezt nehéz is tisztán összehozni, de nagyságrendileg nem is voltunk messze 150 000 forint környékén kihozni 2 főnek egy tengerparti külföldi utazást szerintem még mindig nem rossz, akár egyébként többen utazva a fajlagos költségeket csökkentve arányosan ez még jobb lehet. A készülék a Ricsolytól kiválóan teljesített, innen is köszönöm szépen nekik, azt hiszem hamarosan nálam is az upgrade-nek elérkezett az ideje, kamera szinte még egy 2 generációval korábbi telefonhoz képest is jelentősen jobb, a 16 Pro pedig árérték arányban elég jónak tűnik. Amúgy intenzív használatban is volt az utazás közben, mert ebbe tettünk egy helyi színkártyát, érdemes ilyet vásárolni, 15 euróért 500 GB internetet nagyjából az összes sarki árusnál lehet venni, hogyha szeretné elkerülni az ember a roaming díjakat, biztos ennél olcsóbb opció is van, de ez elég kézenfekvő volt. Ezzel viszont lezárnám az epizódot, nagyon szépen köszönöm, hogyha megnéztétek ideig, jövő héten egy következőben találkozunk, sziasztok!